flashback, on revenait en arrière pour te rappeler ce que tu me disais, qu'on resterait ensemble jusqu'à redevenir. Elhoztam a űrhajós barátaimat, ők is megismerkedtek az egyetemmel, több országból voltak itt, és hát egy nagyon érdekes dolgot tettünk le az asztalra. Ők is most ismerkedtek meg ezzel, hogy szeretnénk egy olyan berendezést létrehozni, amelyiknek az a lényege, hogy nagyon-nagyon odafigyel az emberek egészségállapotára, életkortól függetlenül, szakmától függetlenül, és nagyon-nagyon sok mindentől. Nem csak a beteg embereknek lesz majd ez egy fantasztikusan nagyszerű riasztórendszer, hanem szerintem mindenkinek. És ha ez sikerül az egyetem kutatógárdával együtt összehangolva megoldani, akkor ez egy nagyon-nagyon szép siker kell, hogy legyen. Ez azért nagyon-nagyon szép feladat, mert naprakésznek kell lenni. Na most, ha naprakész vagy, akkor az azt jelenti, hogy mégis az egészségállapotodra oda kell figyelni. Az űrhősöket azért kiválogatják, nem kinevezik, és ez egy óriási különbség, és ha így van, akkor kiválasztottak engem, és feltételezték, hogy hosszú éveken vagy évtizedeken keresztül ennek a feladatnak majd meg fogok felelni. Ön hogyan vélekedik az ilyen típusú preventív, életminőséget javító eszközök használatáról, ezeknek az elterjedéséről? Miért köteleződött el mellette? Ezeket a berendezéseket, amelyeket, ha tetszik, hanem közvetlenül vagy közvetlenül még a világűr is segített, hogy létrehozzák a mérnökök, kutatók, orvosok. Ezek nagyon jó dolgok, erre oda kell figyelni. Ezek nem olyan jellegű dolgok, mint amit a televízióból lát az ember és újságokból, hogy na most ilyen készülék, fogyni lehet, meg ilyen tabletta, meg olyan, nem. Ez sokkal, de sokkal megbízhatóbb, sokkal kulturáltabb, és ez ilyen mellé miért ne állják én oda, személy szerint. És ha ez valóban a űrhősök is tesztelni fogják, én is fogom tesztelni, ahogy az előbb említettem, és akkor ezt szerint lehet majd fejleszteni, még modernebbé tenni, még több mindent abba a kis szerkentyűbe beleépíteni, ami az adott személynek, aki használja, hát lehet, hogy egy adott szituációban életet menthető dolog lesz. És ha tudják eleve a szerkezet segítségével, hogy mire kell felkészülni, akkor már megvan egy lehetőség, hogy olyan mentőket küldenek az adott szituációban az adott emberhez, mondjuk a beteghez, akik már felkészültek, és rögtön tudják, melyik kórházba kell vinni. Én azt hiszem, hogy maga a technológia, amit kitaláltak, ez egy fantasztikusan jó dolog. Egy olyan fejlesztésről van szó, ami alapjaiban a meglévő távfelügyeleti rendszerekhez kapcsolódik, viszont egy olyan okos eszközt vezet be a rendszerbe, ami kiemelt funkciókkal nem csak riasztást képes kezdeményezni, hanem mindezzel összefüggésben folyamatos állapotfigyelésre alkalmas. Az egyik leginkább innovatívnak nevezhető modul ebben az eszközben az a szűrt EKG jel vételére alkalmas modul, ami amellett, hogy EKG-t képes regisztrálni, vérnyomást mér, szaturáció mérésére alkalmas, illetve további olyan folyamatos állapotfigyelési adatokat képes egy központi rendszerbe, egy big data rendszerbe továbbítani, amiknek tekintetében egy jelen idejű elemzéssel folyamatosan figyelhető bárkinek, aki ezt az eszközt használja, az állapota, illetve kiszűrhető bizonyos betegségek rizikófaktora és annak megjelenésének kockázatai. Viszont ami egy teljes egészség és koordináció megfigyelésre szolgál, különböző funkciókat egybevonva, olyannal jelen pillanatban nem rendelkezik a világ. Ezeknek az eredményeknek a folyamatos elemzése, illetve szakszemélyzet által történt figyelemmel követése alkalmas arra, hogy bármilyen kiugró érték esetén azonnali riasztást kezdeményezzen, tehát olyan egészségügyi kockázatok, amik a napjainkban már vezető halálozási arányhoz vezetnek, mint a szív- és érrendszeri katasztrófák, beleértve az infarktust, a sztrókot, azok nagyon jó eséllyel még időben elcsíphetővé válnak. Mivel egy teljes rendszer kidolgozásában gondolkodunk, nem csak egy eszköz, illetve egy szolgáltatás fejlesztésben, ezért szeretnénk emögé egy olyan magasan képzett, napi szinten munkát ellátó egészségügyi személyzetet képezni, akinek a képzésében, illetve az oktatási program, képzési
képzési program összeállításában az egyetem fölbecsülhetetlen segítséget nyújt. Az egészségügynek a lényege, hogy a bajt meg kell előzni. Tehát, hogyha nyomon tudjuk követni bizonyos embereknek, vagy akiknek erre szükségük van, most csak példaként mondom, sportolók, vagy stressz helyzetben lévő menedzsereknek az állapotát, akkor sokkal előbb tudjuk észrevenni a problémákat, mint amikor már bekövetkeznek, és én intenzívesként ezt pontosan tudom, hogy megelőzni kell a bajt, mielőtt megtörténik, és erről szól igazából ez az együttműködés. Nyitunk a közszféra felé, tehát az egyetemi oktatás mindenképpen át kell, hogy alakuljon. Ugyanakkor át kell, hogy alakuljon az orvossal hallgató képzésbe, tehát az úgynevezett graduális képzésbe. Nálunk egyetemen ezt be kell építeni. Nem csak mi tesszük ezt, hanem például egy cég, aki effektíve ugye nem elsősorban ez lenne a fő feladata, ugyanezt az irányvonalat képviseli. Ezzel segítséget nyújt nekünk bizonyos problémák megoldására. Tehát oktatás, mint említettem, szimulációs gyakorlatok, tehát a gyakorlati képzés, amivel foglalkozunk, a kutatás az azért rettenetesen fontos, mert minél több paramétert tudunk, minél pontosabban megfigyelni, természetesen annál nagyobb az esélyünk a probléma megelőzésére vagy megoldására, aminek a lényege, hogy egyre szélesebb körbe, egyre magasabb szinten lehessen a betegeket ellátni. Tehát ez mindenképpen egy pozitív dolog, és ehhez partnereket találunk, mint ahogy most megtaláltuk, amiről a mai nap is szólt, ez mindenképpen támogatandó, és az egyetem vezetése ebbe is ugyanúgy, mint egyéb más dolgokban zászlóshajóként fog előre menni.